Végre egy kis napi vlogot tudok nektek hozni, már nagyon-nagyon vártam, az az igazság, bár ezt a kinti időt most nem igazán. Nagyon hűvös lett, szeles időnk van, és hát az előző napokban olyan meleg, jó idő volt, igazi tavaszias időjárás volt. Kicsit kertészkedtem is, de közben annyira reggel van, hogy még a hangom se találja meg önmagát, úgyhogy bocsánat, hogyha előre is, hogy egy kicsit rekettes a hangom, de a reggeli órákban mindig ez van. És hát bárkint hűvösebb idő van és fúj a szél, én akkor is a teljes kávét jegesen kívántam meg. Na de, arra gondoltam, hogy ma van időm, és hát, hogy miért ne vlogolhatnánk, és egy csomó tök jó dolgot terveztem el mára. Hát az elsők között volt a kertészkedés folytatása, de nem tudom, hogy ebben a borús, hideg, szeles időben mennyire lenne jó ötlet, de hát az a helyzet, hogy hát már tegnap este, mikor még jó idő volt, megvettem a kertészetben a kis virágokat, és gondoltam, majd ma újult erővel kiültetem őket. Hát van egy ilyen kis előkertünk egyébként így a bejárati ajtónál, ami egyben a teraszajtó, vagy nem egyben, hanem mellette van a teraszajtó, ami a nappaliból nyílik. De azt nem annyira használjuk egyébként, és ott van egy ilyen teraszrész, és ott meg a terasz alatt egy ilyen előkert, mindegy, majd úgyis megmutatom, és igazából megcsináltuk most rendesen, kaptak virágföldet, kaptak kis homokos részt, és ütettem ki pár kis virágot, vettem Daisy-t, aranyos neve van angolul, ugye Margarétát, magyarul is aranyos neve van. Nagyon-nagyon szeretem azt a virágot, illetve 2 ilyen kisebb levendula bokrot is, meg ilyen szegfűt is, de majd szerintem megmutatom, tartok egy ilyen mini túrt, és még vettem hozzá még szegfűt, vagy hát nem tudom magyarul mi neki a neve, de majd megmutatom, és ezt szeretném igazából befejezni. És hát az a helyzet, hogy ma még főzni is kell, és arra gondoltam, hogy mint minden tavasszal szoktam csinálni, ilyen spenótos lezányét, mint nagyon-nagyon szeretjük, úgyhogy ma is elkészítem, úgyhogy hát most tavasszal is el fogom készíteni, de azért többször szoktam én ez az ételhez nyúlni, mert egyébként tök gyorsan megvan, és hát egy jó pár napig így tehát jó pár napra elegendő, úgyhogy le van tudva a főzés igazából pár napra, úgyhogy tök jó. Meg hát egy csomót szeretnék kreatívkodni, még minden mással foglalkozni, úgyhogy szerintem kezdjünk is bele a mai videóba. Én már egyébként előkészítettem egy ilyen kis füzetecskét, ez egyébként Oszlánszky Marcsinak, Máriának a füzete, egy ilyen kis cuki-cicás, meg virágokkal teli ilyen füzet, és arra gondoltam, hogy ebbe fogom írni mindenféle, már csak azért is, mert tele van virágokkal, virágillusztrációval, ez egy ilyen kis kertészkedős füzet lesz, erre gondoltam, és akkor én, mert hogy tudnotok kell, én nem vagyok nagy szakértője ennek a témának, édesanyám az nagyon-nagyon kenivágja a növényeket, a gondozásukat, hát nagyon szép kertünk is van otthon, nem is ez a lényeg. Úgyhogy én, hogy az elején vagyok ebben az egésznek, arra gondoltam, hogy mindent feljegyzek. Egy adott növényről, virágról, amit most én kiültettem, mit lehet tudni. Nagyjából olyan virágokat választottam, amik azért úgy bírják a napsütést, évelősek, nem invazív, mondjuk a citronfű, ami kint van, de az már akkor is ott voltam, amikor mi már ide költöztünk, az eléggé az, hogy arra majd oda kell mindig figyelnem, hogy ne nyomja el a többi növényt, és a lényeg, hogy tényleg a füzetbe föl akarom írni a tulajdonságaikat, például most amiket így olvastam, meg anyától is így hallottam, például a Daisy-nél, a Margarétánál, hogy nála például hagyni kell, hogy kiszáradjon ott a talajrész, és csak utána szabad meglocsolni. Ellenkezőleg, ami van, az a szegfű, igazából nem a szegfű, hanem Pink Kisses, ilyen néven árulták, hát most meg nem mondom magyarul mi a neve. Nála meg pont fordítva van, ott például úgy van, hogy megint nem ment a hangom, hogy nem szabad megvárni, hogy kiszáradjon a talaj. A levendulák meg hát, bocsánat a hangom, szóval a levendulák meg hát elég jól bírják a napfényt, hát az nem igénylik annyira úgymond a locsolást, amennyire jól olvastam, de majd ezt úgyis ki fogom tapasztalni, de ez egy ilyen jegyzetelős füzet lesz, gondolatos, meg hát szeretnénk majd még több növényt folytatni, tovább ezt a kis előkelt részt, csak
És a terasznál csinálunk ilyen kerítés elemeket, rakunk le, vagy hát ilyen korlátszerűséget, ilyen kicsit magasabban. És míg ott zajlanak a munkálatok, addig nem akarok ott növénykét ültetni, majd ha meg lesz, akkor folytatódik így, hogy a teraszon, az emelkedett ilyen betonterasz környékén így átívelően folytatódjon. Ez a virágos kert, de mondom, most ott munkálatok lesznek, úgyhogy még egyelőre nem, illetve a hátsó udvaron is én ilyen magas ágyásokra gondoltam, hogy lehet majd lesz, de ott is nagy munkálatok lesznek, mert ilyen térkövet akarunk lerakni, meg murvát, meg most éppen csiszolás alatt is van a székek, a fák, meg a lakkozás, szóval az lesz egy-két alapvirágy, tehát megcsináljuk ezeket a dolgokat, és akkor utána letakertészkedés indulhat. Hát akkor meg már szerintem nagyon nagy meleg lesz, majd meglátjuk. Mindegy. Nagyon reménykedem, hogy még az idő nem fog elpártolni mellőlem, és fogok tudni még ültetni, meg kicsit kertészkedni, majd meglátjuk, és utána fogok szerintem kicsit jegyzetelni, de először is elfogyasztom a kávémat. Hú, nagyon, ez a Lóra, ez nagyon eltalálta ezt a 2 olaszos kávét, ezt még az előző videómban mutattam. Vagyis hát az előző vlog videómban, és hú, nagyon-nagyon finomak. Úgyhogy még ezt elkortyolom, és szerintem tartok egy ilyen mini növénytúrt, és kertészkedünk egy picit. Gyors bekapcsolom a gépet, általában ilyenkor reggel szoktam megnézni, hogy van-e valami kérdés, esetleg Patronon, hát hogyha írt nekem valaki, hogy ott ilyen rajztanulós csoportom van, illetve a webshopba is fölnézek, bár mindig kapok értesítést e-mailben, hogyha jön megrendelés, de fix és biztos, ami biztos, mindig fölnézek oda is, megnézem az e-maileket, a suliból nem eljött esetleg valami beadandóra váró dolog, úgyhogy ja, egyébként most kéne csinálni majd jegyzőkönyvet is, mert el vagyok egy kicsit maradva velük, mert ugye ilyen kémiai laboros gyakorlatok vannak, és akkor ott az elvégzett feladatokat, mennyit mértél ki, mit öntöttél hozzá, hogy sikerült a titrálás, mindent föl kell jegyezni, tök mindegy, miről van szó, és akkor előről igazából erre kapsz mindig jegyet, hogy ezt leírod, jól számoltál-e, jól írod fel a dolgokat, ilyesmi. Nem olyan nehéz, sőt nem nehéz, csak kicsit olyan sziszi-fuszi munka is, picit egy időigényes, így mindig visszaemlékezni, hogy mi történt, és akkor utólag megírod. Na mindegy, úgyhogy még házit is kell írnom, na de szerintem lecsekkolom először a dolgokat a számítógépen, és megiszom ezt a finom kávét. Szóval kint vagyunk, igazából reménykedem abban, hogy hallatok engem, ugyanis fúj a szél, remélem nem zavaró. Nem sok virágot ültettem még ki eddig, de ezeket szeretném folytatni. A citromfű, hát ő nagyon invazív sajnos, úgyhogy őrá nagyon oda kell majd figyelni. Illetve ez a Pinky, hiszem, hogy az Obiban vettem őket. Nagyon aranyosak. Szerintem ez szegfű egyébként. Nagyon jól néz ki. És azt terveztem, hogy most van itt 3, hogy folytatom a sort, és itt van a margaréta, 2 levendulabokor, ez egyébként francia. Most nézem, hoz ilyen mini virágokat, de cuki. Ennek nem olyan erős az illata, hogy észrevettem, viszont sokkal szebb szerintem a virága. Ez pedig egy ilyen nagyon általánosabb ilyen levendulabokor, azt hiszem ez a tihanyi. Viszont ez nagyon jó, megdörzsölöd. Fú, is brutál jó levendula illata van. Hú, nagyon jó illata van. Hát mellette van ez a Pink Kisses. Nagyon szép rózsaszín virágocska. Direkt kicsit távolabb ültettem a margarétától, ugyanis hát az van, hogy ugye más a locsolása, tehát ő neki például meg kell várni, hogy kiszáradjon a talaj, neki meg nem szabad megvárni. Na, úgyhogy még ide mellé szeretném folytatni ezeket a virágokat. Egyébként még pár magot ültettem el oda, majd meglátjuk, hogy mi lesz itt, de lehet, hogy még kifér ide még 3. Na, mindegy, majd meglátjuk. Nekem még volt tavalyról ilyen krókuszhagymám. Ez egyébként össze kéne kiültetni, ezt a hagymát.
és tavasszal fejlődnek ki. Hát most úgy voltam vele, már ennyire benne vagyok a dolgokban, megcsinálom most, meglátjuk, hogy mit hoz a sors. Illetve még azt vettem észre, hogy a kerítés tövében van egy íris, hogy föl se tűnt, mert annyira ellepi ott a fa. Mindjárt mutatom. Reménykedem benne, hogy hallatok, mert egyébként nagyon fúj a szél. Remélem nem nagyon recseg a hang. Szóval itt van a fa tövében a kis gyönyörű leveles kis bokorka növényke, és itt én szerintem ez íris lesz. Mert úgy emlékszem, hogy tavaly is itt volt, és a virág az nagyon olyan volt. És ahogy láttam az utcában, most ezek nyílnak nagyon. Úgyhogy lehet, ha meg lesz a terasz része, átültetem, de az is lehet, hogy itt maradt, nem bolygatom meg. Na, ezt még ki kell találni. Ez Zsebike meg ott kukucskál. Szia, Zsebi! Itt meg valami kis kusszonnövényke van, de amúgy bírom, úgyhogy meghagyom. Mondom, a terasz mentén, de ezt majd szépen meg kell csinálni, a korlátot, mert mindent majd utána folytatom. Itt nem lesz útba semmi, na de szerintem ki is ragom ezt a pár virágot. Újra bent vagyok, háttérben. Itt cukina alszik a hajnal cica. Most ilyen nagy cica chill van. Jaj, hát ez jól esett a lelkemnek, ez a kis kertészkedés. Egyébként nincs kint hideg. Ebben a kis pólóban voltam. Hát nagyon ilyen nyárias pólóban nyomatom egyébként, de éges kávét iszok, de hát igen, azért várom már, meg élvezem ezt amikor jobb idő van. Úgyhogy ez üdíti szívem, lelkemet, viszont szerintem nekiállok főzni. Ezt a spenótos lezenyét ezt úgy szoktam csinálni, hogy úgy csinálom meg a spenótot, mint hogyha magát a főzeléket csinálnám meg, és csinálok egy besamelt, és ezzel összekeverem lényegében. Ezzel a besamel mártással, és akkor rétegezem ugye a lazányi lapokkal, ami nálam ilyen durum lisztből készült, tehát olyan van itthon. És annyi, hogy a tetejére rakok sajtot, berakom a sütőbe, ennyi. Nagyon gyors, nagyon egyszerű. Én nagyon-nagyon szeretem. Úgyhogy szerintem neki is állok. Az lesz, hogy elkészítem, és még sül a sütőben addig a kis füzetemben, amit az előbb mutattam, összeírom a kis növényes gondolatokat, még eszemben vannak, és ja, szerintem haladok is ezekkel a dolgokkal. Mi jössz hajnal? Megláttad a teljes dobozt a kezembe? Ajaj. Drifting faster than we should. Golden hour paints a dream like you. Even dreams start playing too. I am leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Treading water, yeah, what's the use? I just say playing these games. Love drifts soft and
Na, hello, remélem hallotok rendesen, áttérben elindítottam egy ilyen ambience-est, tudjátok, szokásos youtuber zené. Maximum lehet ennek a hangereje zavar, úgyhogy leveszem. Imádom ezeket a jazzes, ambience-es zenéket, hogy mindjárt előszedem a kis füzetemet, és összeírom a kis növényekről a gondolataimat, meg pár, lehet még kis kutatómunkát is végzek, és lehet, hogy még képet is nyomtatok, ugyanis miközben így csináltam nektek a vlog videót, pár fotót is készítettem a kis virágokról, szerintem matricákat is fogok használni. Egyébként, leteszem, hogy nehéz a kamera. Jó, nagyon-nagyon nehéz. Hát nem sikerült egyenesre beállítani, nem értem, mi van a lábával az alványomnak. Na, most jó. Szóval, én ugye szoktam felírni a napi terveimet, ez is ilyen kis ilyen tervezőt csinálni, valamikor rajzosan csinálok ilyen naplózásokat, valamikor leírom az adott gondolatokat, a hálámat, hogy mit érzek éppen, mik a terveim, vagy a napi feladataim, de én arra gondoltam, hogy fogok vezetni egy ilyen scrapbookot, igazából egy ilyen élménykönyvet, élményfüzetet, még nem találtam, meg nem vettem, meg nem néztem körül a piacon, hogy milyenek vannak dolgok is, aranyos ilyen kis könyvecskét, vagy hát ilyen füzetet szeretnék venni, és vele az emlékeket szeretném kinyomtatni, odaírni a gondolatokat, nem tudom, matricákat ragasztani bele, képeket kinyomtatni. Szóval valami ilyesmi az elképzelés, úgyhogy majd lehet, hogy ilyesmibe is belekezdek. Na de most nem haladok ennyire előre, hanem elkészítem, vagy hát elkezdem ezt a kis füzetet, összeírom a kis gondolatomat a növényekről, amik megvannak, illetve nyomtatok egy kicsit, addig pedig süljön nyugodtan a sütőben az ebéd, illetve menjen nyugodtan a mosogatógép. Illetve egy-kettőbe rakok a végére, a tetejére ilyen kis mintát, nem mindegyikre, csak egy-kettőre. ez nagyon klassz volt. Tökre élveztem ezt elkészíteni. Tök jó lett. Igazából jó kis képeket nyomtattam. Kis díszeseket, aranyosokat, matricáztam, pár fő gondolatot leírtam egy adott virághoz.
Szerintem nagyon cuki lett. Próbáltam színben, meg stílusban passzoló kis matricákat találni, vagy hát felragasztani, kis méhecske, a levendulásnál, és az nagyon régi már ez a karakterrajzom a levendulával, a lány karakterem. Szerintem nagyon cuki, úgyhogy őt is ide ragasztottam. Kis limonádét, ki belőle a levendula, külön írtam felülre a franciát, alul pedig a tihanyi levendulát, kicsit másabb egyébként, ahogy ezt néztem, a maga a talajigény is. Ja, meg tettem ilyen kis mágneses könyvjelzőt ide. Ezt egyébként tavaly készítettem, úgyhogy ja, ennek tökre örülök. Ja, egyébként van még elérhető pár hasonló matricaív is a webshopban, de nem olyan hú, de sok minden van fönn, ez is tök jó egyébként. Ide raktam ezt az ekcsert, nem tudom, magyarul tojás fotel, vagy tojásszék a neve ennek a fajtának, nem tudom. Ja, úgyhogy ez tök tetszik. Ja, úgyhogy megvan még a webshop, de amúgy jobban szeretem egyébként a Patreont, ugye, ahol minden hónapban új illusztrációkat készítek, új matricaíveket, és ugye egy levelezőklub, ugye, küldöm el, de nem csak egy matricaív van benne, hanem különálló matricák, van mikor könyvjelző, van mikor ilyen kis notász, jegyzettömb van benne, változó egyébként, van mikor több matricaív, ja, úgyhogy eléggé változó, meg ugye ebben benne van, tehát egyszerű, mert ugye maga az összegben benne van minden, nyilván havi előfizetésben benne van a postai költség, csomagolási költség, minden. Na, úgyhogy sokkal-sokkal egyszerűbb. Na de, szerintem lassan lecsekkolom azt a lazanyét. Van egy olyan érzésem, hogy már jó lesz, ugyanis hát már bőven éhes vagyok. Na hát, közben átjöttem vissza az alkotószobámba, ugyanis hát az előbb említett ugye postai csomagok, ugye a májusi levelező csomagoknak a matrica ívén szeretnék egy kicsit dolgozni. Igazából már van pár illusztráció, meg van a fő karakter is, de még pár mellékillusztrációt szeretnék még készíteni, ami ugye a teljes matrica évet fogja kitenni, úgyhogy ezen fogok most egy kicsit dolgozni. Nagyon szeretek ebben a kis szobában lenni, megmondom őszintén, mert most egy kicsit sötét van itt, mert alapból kint borús az idő, de imádom, hogy az asztalom ránéz a hátsó kertre, és tök jó, hogy egyébként a szomszédok hátsó kertjeivel ez így összekapcsolódik, és konkrétan egy orgonabokorra néz rá az egész, és imádok itt lenni, ősszel is imádom, amikor így ilyen sárgások a levelek, és így látom, ahogy így hullik le, és közben itt rajzolgatok, vagy hát videót vágok, vagy tanulok, vagy nem tudom, tehát nagyon szeretek itt lenni, nagyon kis kuckós, nagyon kis hangulatos. Úgyhogy már elő is készítettem a táblagépemet. Van egy-két olyan illusztráció, amivel biztos vagyok, hogy bele fogok tenni, bele fogok rajzolni, de van, amiben még nem vagyok biztos, és az is lehet, hogy még menet közben fogom kitalálni, úgyhogy általában sokszor nem is a rajzolással megy el az idő, hanem a filozófálással, az agyalással, mert hát az a helyzet, hogy ugye én arra is törekszem, hogy nagyjából tematikában egy csoportban legyenek, meg színben, árnyalatban is, úgyhogy na, mindegy, a lényeg, hogy neki is állok, és ja, amúgy tök jó, hogy ennyire bezöldült minden, hát most már szinte az összes fa kihozta az összes levelét, és gyönyörű pompájában van minden, úgyhogy tök jó kedvem van most így nekiállni, így rajzolgatni, de előtte megmutatom, hogy milyen illusztrációkat készítettem. Ennek is
mi az a fő karakter, ami a Matrica Eve-en lesz. Ugye ez a májusi csomagban lesz benne ez a fő Matrica Eve, de ugye nem csak ez lesz, lehet, hogy duplát fogok csinálni, meg még különálló matricák lesznek, és szerintem lesz egy könyvjelző is. Egyébként pedig május 10-ig tudtok erre a csomagra előfizetni, de hát ugye ez olyan, hogy havi rendszerességű, és minden hónapban a postai címetekre küldöm ki ezeket a kis cuki csomagokat, na de mutatom is az illusztrációkat. De lehet itt mutatom meg. Szóval jelenleg így néz ki, nagyon-nagyon világos. Kicsit leveszem a fényerőt, mert a kamera nem nagyon szereti. Szóval középen van ez a kis cuki karakter rajz, amit látható, ilyen tök jó kis cuki táskája van. Kicsit ilyen rózsaszínes, vagy hát én nem is tudom, milyen színnek mondják ezt, árnyalatban van a ruhája, és hasonló táska illusztrációt egyébként készítettem, illetve kis magas ágyás, növényekkel, hasonló színű, ilyen kis, nem is tudom, virágokkal esetlegesen, és egy kis ilyen limonádés illusztrációt csináltam még így mellé, úgyhogy kb. Ahogy nézem, olyan 3-4, attól függ, 5 darab illusztráció még bőven kifér mellé, úgyhogy ezen fogok most dolgozni, hogy ezeket a rajzokat elkészítsem. Hoztam ide egy kis málnás gyümölcsös nasit a eprecskés tálkában, nem baj, de hát most megkívántam a kis édeset, úgyhogy általában ezt gyümölccsel szoktam pótolni, na de tényleg folytatom is a rajzolást. Na de hát végül el is készültem az illusztrációval, vagy hát a Matrica Eve-vel, számomra egyébként nagyon kis tetsző. Van benne egyszerűbb illusztráció, kidolgozottabb alapból, azért törekszek a Matrica Eve-eknél arra, azért, hogy a matricás rajzoknál arra törekedni, hogy bár kicsi rajzokról, egyszerű rajzokról van szó, de azért valamennyire legyen kidolgozott, de ne is az a túl realisztikus legyen, mert azért ez egy ilyen kis mesevilág lényegében, amit így próbálok hónapról hónapra megteremteni, de összességében nekem tetszik ez a tematika is, amit most májusra kitaláltam, meg elkészítettem. Általában minden Matrica Eve-em egyébként tetszik, de nyilván hát olyan rajzokat és olyan dolgokat rakok bele, amik számomra közel állnak, és hát addig dolgozom egy-egy rajzon, amíg olyan formát nem ölt, ami igazából jól néz ki, vagy kicsit úgy szemnek igényes. De jól van igazából. Hát ez volt a mai napi kis vlog videónk, remélem, hogy tetszett nektek, és hát hamarosan pedig érkezek egy hasonló videóval, nem tudom még, hogy mikor, mert most egy tanulós időszak fog megint jönni, készülnöm kell a vizsgára, drukkoljatok előre is, na de én most szerintem búcsúzok, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!